Ha sokáig ülsz vagy állsz, nem mozogsz sokat, gyakran görnyedsz, derékizomfájdalmaid vannak, vagy nyáron is fázol, akkor, ha elmúltál 30 és elhanyagoltad a hátad egészségét, próbáld ki ezt a deréktámasztó övet. Vásárold meg most ezt a deréktámasztó övet. Nagyon bánom, hogy nem vettem meg hamarabb, több ezer dollárt megspórolhattam volna a kezelési költségeken. A hosszantartó ülés vagy állás valóban okozhat hátfájást. Ez a deréktámasztó öv fantasztikus. Viselése olyan, mint élvezni a meleg napsütést. Ha hátfájástól szenvedsz, fogadd meg a tanácsomat, és vásárold meg ezt a meleg deréktámasztó övet. Fekete üröm összetevőkben gazdag, átfogó háttámaszt nyújt, és minden testalkatra alkalmas. Védi a derék és hasizmokat, az anyaga pedig rugalmas, puha és kényelmes. Tökéletesen illeszkedik a tested vonalaihoz, ez a termék rendkívül kényelmes és lélegző, kellemesen fogsz meglepődni, nem fog fülletnek érezni, és nagyon rugalmas. 40-105 kg súlyú emberek számára alkalmas, láthatatlan illeszkedésű, praktikus és biztonságos. Kötelező darab idősek és hátfájással küzdők számára. Melegen ajánlom!